Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videómban egy nagyon hagyományosan készülő receptet mutatok meg nektek, ami a vasutas szelet. Ha esetleg eddig nem ismertétek volna, tartsatok velem és mutatom, hogyan készül. A sütihez szükségünk lesz 30 deka lisztre, 15 deka porcukorra egyszer és 15 deka porcukorra kétszer. Egyik a sárgájához megy, másik a fehérjéhez. 4 tojás szétválasztva, 10 deka zsír, egy csomag sütőpor, 2 evőkanál kakaópor, nem cukrozott, 2 deciliter tej, egy fél kis kanál citromlé, és én 20 deka barack lekvárt készítettem ide. Először is a lisztbe belekeverjük a sütőport. Ezt a tálat most félretesszük, és a sárgájával felverjük az egyik 15 deka porcukrot. Nagyjából 2 percig vertem, most hozzáadom a zsírt és tovább verem. Ezután szépen hozzáadjuk a sütőporos lisztet. Ezzel összekeverjük, és ha összekevertük, utána mehet bele a tej. Ugye a liszttől függően, meg ugye a tojás nagyságtól függően, nem biztos, hogy az összes kelleni fog, de az is lehet, hogy tenni kell még bele. Meglátjuk, ha összekevertük a liszttel. És ha nagyjából ennyire összekevertük, akkor belöntöm a tej felét, és folytatom a kavarását. Ez még egy kicsit nagyon tömör, úgyhogy mehet még bele tej. Ezt a sűrűséget kell elérni, olyasmi, mint egy muffin tészta. És most ezt a tésztát ketté osztjuk, egyébként 1,5 deciliter tej ment bele. Oszthatjuk ketté mérleggel, vagy csak így szemre. Én most csak így szemre fogom. Az egyik felébe beleöntöm a kakaóport, és ezzel elkavarom. Mivel a kakaóporttal nagyon tömör lett, így teszek még bele egy pici tejet, és így kavarom tovább. Most, hogy megvan mind a két tésztám, előveszek egy 20x30-as tepsit, én ezt kiraktam, kibéleltem sütőpapírral, és most felváltva egymás mellé teszek halmokat a tésztákból. Szóval egy kanál fehér tészta, és egy kanál barna tészta. Hogyha ez megvan, akkor rázogassuk össze, vagy fogjuk meg a kanalat és húzogassuk össze őket. 180 fokos sütőben körülbelül 30 percig fogjuk sütni. Ha megsült, nekem fél órát volt benne, akkor még melegen rákenjük a barack lekvárt. Mindenhova jusson. És így hagyjuk teljesen kihűlni. Hogyha teljesen kihűlt a tészta, ugye kicsit magába szívta a barack lekvárt, ami nagyon jó, akkor jöhet a tojás fehérje. Ugye, hogy biztosra menjünk, ezért vízgőz fölött fogjuk felverni, beletesszük a tojás fehérjét egy hőálló tálba, és vízgőz fölé helyezzük. Ha a víz elkezd forni, fölé rakjuk a tálat, fontos, hogy az alja ne érjen bele, és elkezdjük verni. Addig verjük, amíg el nem kezd habosodni. Amikor elértük ezt a habosságot, belerakunk egy kis cukrot, és tovább verjük. És így fokozatosan körülbelül 4-szerre, 5-szörre adjuk hozzá a cukrot. Ez a művelet körülbelül 15 percig fog tartani. Hozzáadjuk a kevés citromlevet, ezzel elkeverjük, és kész van a habunk. Ha megvan a hab, akkor nagyon óvatosan, mert forró,
rákanalazzuk a tetejére. Én nem vettem ki a tartóból, majd csak ha a hab is teljesen kihűl, akkor fogom kivenni. Így sokkal szebben rá lehet kenni, mintha kivennénk és úgy szenvednénk, hogy egyforma legyen a széle. A kanál segítségével szépen egyenletesre egyengetem a tetejét. Most, hogy kész van, meg kell várni, míg teljesen kihűl, ezután megszórhatjuk kakaóporral, fahéjjal, amivel csak szeretnénk. És régen szeleteljük, mert így sokkal jobban fog látszani a fekete-fehér tónus. Elkészült a vasutas szelet, szerintem remekül néz ki. Barna és fehér tészta, kis lekvár és egy kis tojáshab a tetején. Én ezt a tésztát zsírral készítettem, de nyugodt szívvel cseréljétek ki a zsírt vajra vagy margarinra. Remélem tetszett a videóm, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és osszátok meg másokkal is ezt a remek receptet. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!